Sziasztok! Most egy ilyen bombát szeretnék felrobbasztani, és megnézzük, hogy milyen szaga van, de a kutyán meg fogjuk látni, hogy milyen szaga lesz. Büdös. Fú! Fuzi! Gyere! Fú, ez még... Fúj! Basszeg. Még tessék, nézzétek! Kár, hogy tik nem érzitek. Fúj, ott van benne egy ilyen kis gumiszerűség. Annyi. Látod? Aha. A másik? Fúj, ez még micsoda álmán? Majd mindjárt kidobjuk. Ennyit szerettem volna mondani. Vehettek nyugodtan, nem drága, 50 forintért vettem, de van 100 forintért is. Hogy tetszett a videó, lájkoljátok, és szóljatok hozzá, hogy milyen videót csináljak. Sziasztok!